Tudtad-e, hogy a krónikus stressz és az inzulin rezisztencia között szoros összefüggés van? Szoros összefüggésben állnak egymással. Mondhatjuk úgy is, hogy elválaszthatatlan jó barátok. Hogy miért? Mert a krónikus stressz magasan tartja egyszerűen a vércukorszintet, ami egyre növekvő inzulinrezisztenciához vezet. Majd a súlyosbodó inzulinrezisztencia pedig további stresszt okoz, és így kialakul egy ördögi kör. Szia! Örülök, hogyha itt vagy és nézed ezt a mai adást. Köszönj be, kérlek, szólj, hogy jó-e a hang, jó-e a kép, kommentben jelezd ezt felém, illetve nyomj a videóra egy lájkot, egy szívecskét, valahogyan jelezd, hogy itt vagy, és jól látható, hallható vagyok. Oké, mivel fogunk ma foglalkozni? Bele fogunk menni abba, hogy pontosan mi az a stressz, mit nevezhetünk stressznek, és mi nem stressz. Kit érint, hogyan válik krónikussá, miért baj, hogyha krónikussá válik, mit okoz ez pontosan a szervezetben. Miért nem elég csak az étrenddel foglalkozni, hogyha cukoranyagcsere problémád van, mivel kellene még ezen túl is foglalkozni, illetve, hogy hogyan tudsz a stressz témával, ezzel az egész problémakörrel jól foglalkozni, és érdemben foglalkozni, tehát a jól alatt, ezt mindig azt értem, hogy érdemben, tehát amivel sikerül neked kigyógyulni az inzulin rezisztenciából, illetve a cukoranyagcsere zavarból, mert hát minden más foglalkozás az igazából veszett fejsze. Tehát érdemben kell vele foglalkozni, úgyhogy téged ez kifele vigyen a problémádból, ne pedig stagnálj, vagy még jobban elmélyüljön a probléma. Nagyon sokan úgy gondolnak a stresszre, mint valami gonosz, rossz dologra, mint valami olyanra, ami egyrészről rossz, másrészről pedig rajtuk kívül áll. Úgy gondolnak a stresszre, mint ami vagy van, vagy nincsen. De ezzel a gondolkodásmódon tévúton járnak, mert ebből nem jó kiindulni, mert ez arra felé visz, hogy valahogyan ők mindenképpen oldani akarják a stresszt. Tehát a stresszel való foglalkozás számukra az majd stresszoldást jelent. Mi ezzel a probléma? Nézzük meg, nézzünk mögé. Először is, mi az a stressz? Lehet, hogy meglepő lesz ez számodra, de igazából stressz alatt minden ingert érthetünk, ami téged a nap folyamán ér. Ezt már biztos, te is, ha végig gondolod, akkor egy részét meg tudnád mondani, hogy vajon mennyi inger ér téged nap mint nap. Viszont azt nem tudod megcsinálni, hogy semmilyen inger ne érjen téged, soha, tehát mindenképpen fognak ingerek érni. Ezek lehetnek külső ingerek, és lehetnek belső ingerek is. Például mondok néhányat, külső inger, a levegő, ami körülvesz, azok a zajok, amik napközben érnek téged, aztán maga az egész környezet, amiben élsz, ez lakókörnyezet, munkakörnyezet, aztán a napi tevékenységek és a napi történések, a belső stressz, tehát ez csak néhány példa, belső stressz például, amit a testedbe beviszel. Tehát azok az ételek, a táplálékoknak a minősége, mennyisége is természetesen, az, amit magaddal csinálsz, vagy nem csinálsz éppenséggel, az, ahogyan gondolkodsz, és az, ahogyan élsz, ezek mind-mind ezekkel te ingereket adsz magadnak. Tehát vannak olyan ingerek, amiket nevezhetünk külső ingereknek, mert a környezet vagy mások adják neked ezeket az ingereket, és vannak olyan ingerek, amiket pedig te adsz magadnak, illetve vannak belső ingerek, amik a szervezetedben belülről keletkeznek, és bizony-bizony ezek is ingerek, tehát ezek is stresszek, stresszfaktorok.
Van bizony jó stressz, tehát az sem igaz, hogy a stresszre úgy kell gondolni, mint valami gonosz dologra, ugyanis ha már ebbe belegondolsz, hogy minden inger, ami téged egy nap folyamán ér, az mind beleszámít a stresszbe, akkor hát érnek jó dolgok, és érnek rossz dolgok, igaz? És pont ez a lényeg, ez egy fontos dolog, hogy a jó ingerek is stresszként értelmezhetőek, és ezekből is, hogyha túl sok van, illetve neked túl sok, tehát te nem tudod ezeket kellőképpen feldolgozni, akkor bizony ezekből a jó ingerekből is rossz válik majd a végén, hiszen a feldolgozás a legfontosabb. Fel tudod-e dolgozni ezeket az ingereket, vagy nem? Na menjünk csak tovább, mert ez egy nagyon izgalmas téma. Tehát ahhoz, hogy te bármiben fejlődni tudj, kell, hogy érjenek téged ingerek. És mindenképpen fognak is. És fontos az, hogy mennyi inger ér, illetve, hogy milyen minőségűek ezek az ingerek. Gondolj csak az edzésre. Az edzés az tulajdonképpen fizikai stressz, amit te adsz magadnak különböző gyakorlatok által. Ez a fizikai stressz, ez lehet jó, és lehet rossz is, attól függ, hogy hogyan adagolod őket, és hogy mennyire tudsz egyik napról a másikra megújulni, azaz regenerálódni ezekből a fizikai stresszekből. És ez igaz minden területen, minden ingerről el lehet ezt mondani. A stresszt nem nagyon lehet oldani, ugye abból indultunk ki, hogy azok, akik úgy gondolkodnak, hogy a stressz az valami gonosz dolog, és hogy ezeket csak is kívülről kapják, és vagy van, vagy nincs, ők általában úgy gondolkodnak, hogy a stresszt oldani kell. Az a helyzet, hogy nem sok mindennel lehet oldani a stresszt, mégis amit értenek alatta, hogy hogyan lehet oldani a stresszt, ez általában vagy valamilyen gyógyszeres megoldás, hogy akkor be kell kapni egy kis feszültségoldót, vagy egy kis nyugtatót, vagy antidepresszánst, altatót például, ha valaki nem tud aludni. Tehát ezek gyógyszeres megoldások, vagy ami hasonló ehhez, azok mind azonnali, gyors megoldást, most idézőjelbe teszem, megoldást jelentenek, tehát ezek nem valódi megoldások, ezek ilyen gyors dolgok, amik tűzoltásra jók csak, és ideiglenesen lehetnek jók. Ilyen a gyógyszer, és mi van még? Mondjuk az alkohol, a cigaretta, egy nagy csapkodás, ajtócsapkodás, kiabálás, vagy akár olyan tevékenység, amiközben úgy gondolják ők, akik így gondolkodnak, hogy nem stresszelnek eközben a tevékenység között, és akkor azt kell minél többet csinálni, és akkor nem fog stresszelni, gondolja. De ez, ha most te is így belegondolsz ebbe az egész problémakörbe, akkor ez semmiképpen nem lehet se hosszú távú megoldás, se pedig egy olyan megoldás, amiben a te hozzáállásod változik, fejlődik. Tehát itt van egy ilyen kulcs, hogy csak az lehet stressz témában egy jó megoldás, amikor neked kell változni és fejlődni a körülményekhez, hiszen a körülményeknek egy része az nem változtatható, egy része változtatható, de más része meg nem változtatható, és lesz olyan időszak, amikor valóban sok inger fog, nagyon sok inger fog téged érni, van, amikor pedig kevesebb, illetve az, hogy milyen minőségűek ezek az ingerek, ezek is egy élet alatt folyamatosan váltakoznak. És hogyha ennek nem akarsz kitett lenni, tehát nem akarsz egy ilyen inger kitettségben élni, mint amiben egyébként a legtöbb ember él, akkor bizony a stressz tűrő képességed javításán kell dolgozni, és ez az, amivel te igazán tudsz fejlődni. Tehát, hogyha jól akarsz lenni, ha meg akarsz birkózni a nehezebb időszakokkal is az életedben, akkor nincsen más megoldás, mint hogy ne stressz oldásban, hanem stressz menedzsmentben gondolkodj, azaz, mit értek alatt, a stressz tűrőképességnek a javításában kell gondolkodni. Mindenkit ér stressz, mindenkit érnek ingerek. Tényleg az a kérdés, mennyi inger ér téged, ezekre fel vagy-e készülve megfelelően, milyen fajta stressz ér,
milyen fázisban lesz ezektől a te idegrendszered, itt már egyel tovább mentem, majd ezt bővebben kifejtem, tehát a stressz ingereknek a hatására téged az idegrendszer milyen vegetatív idegrendszeri fázisba kerülsz, tehát milyenbe juttat, valamint, hogy ugye meg tudsz-e birkózni, vagyis képes vagy-e jól regenerálódni ezekből az ingerekből. Egyik napról a másikra, mert ezt meg kell tenni minden nap, minden nap érnek ingerek, és minden nap kell hozzá nem csak alkalmazkodni, hanem regenerálódni belőle. Oké. Miből tudhatod azt, hogy neked túl sok az az inger, ami téged ér? Mert ugye legtöbbször ezt szokták mondani, hogy túl sok a stressz. Ezt rengetegszer hallom, hogy hát igen, az én életem az nagyon stresszes, túl sok stressz ér. Oké, miből tudhatod azt, hogy az neked túl sok, vagy túl kevés, mert ez is lehet egy probléma, ha túl kevés, gondolj az aluledzettségre, fizikai szinten, ugye ott pont az a probléma, a mozgásszegény életmód, egyébként ezt is fel lehetne fogni egy stresszként, tehát olyankor ugye nem kapod meg a megfelelő ingereket, a tested nem kapja meg a megfelelő ingereket, és ezért nem fejlődik. Tehát honnan tudhatod azt, hogy a téged ért ingerek, azok téged jó irányba visznek, tehát fejlesztenek, vagy pedig nem. És itt majd a cukoranyagcserére is azért rátérnék, mert nagyon durván ront a cukoranyagcserén a krónikus stressz. De nézzük először a tüneteket. Hogyha valaki szinte mindig ideges, állandó feszültség gyötri, folyton rágódik, aggódik valamin, jelentéktelennek tűnő dolgokon is felhúzza magát, bosszankodik, felcsattan, dübegurul, vagy akár hirtelen elkeseredik, állandóan szomorúnak, kiégetnek, kimerültnek érzi magát, hogyha úgy érzi valaki, hogy nem tudja magát kipihenni, hogy minden reggel fáradtan ébred. Ha úgy érzi, hogy éhségrohamok törnek rá, kívánósság, hogy folyton rágni akar valamit, de közben le is szeretne fogyni, ami nem megy. Aztán, hogyha nem tud valaki jól aludni, ugye itt szintén, ha fáradtan ébred, vagy kimerülten ébred, a türelmetlenség gyötör valakit, de ez folyamatos, tehát egy ilyen állandóan jelentkező türelmetlenség, akár ez testi tünetekben is megnyilvánul, például a lábaknak a folyamatos mozgatási kényszere ülőhelyzetben, a tollcsattogtatás, vagy egyéb akár ilyen tikkelések is lehetnek, amikben megnyilvánul lábújhegyes járás, tipikusan erre utal, vagy hogyha gyakran ingadozik a hangulatod, és ezt te egyáltalán nem tudod befolyásolni, hogyha nem tudod a gondolataidat, az elmédet kordában tartani, tehát nem uralod az elméd. Ezek mind-mind tünetei, és ez nem is az összes tünete, krónikus stressznek, krónikus stressz szindrómának, és nem jó ebben élni. Hogyha téged ez érint, akkor biztosan te is tudod, hogy nem jó érzés, ront az életminőségeden. És nem csak a cukoranyagcseréden ront ez a krónikus stresszben való élet, hanem valóban az egész életet megkeserítheti. És hogyha még ugye erre rájön az, hogy romlik a cukoranyagcsere problémád, és amikor elmész kontrollra, akkor egyre rosszabbak és rosszabbak a leletek, akkor ez még több okot fog adni az idegeskedésre, és még több stresszt fog neked okozni, és tényleg egy ördögi körben tart téged. Na most fizikailag, hogy tart ez egy ördögi körben? Nagyon egyszerűen mondom, most nem akarok belemenni a fiziológiába, az a lényeg, hogy amikor stresszhormonok szabadulnak fel a szervezetben, tehát amikor téged olyan inger ér, amire az agyad úgy reagál, hogy bekapcsolja a stressz fenyegetésrendszert, tehát veszélyben érez téged, veszélyben érzed magad, akkor
felszabadulnak a stresszhormonok, és ilyenkor bizony-bizony megemelkedik a vércukorszint is. Miért van ez? Mert plusz energiát szeretne neked a szervezeted biztosítani, hogy túléld azt a bizonyos megpróbáltatást, azt a nagy stresszt. Ez rendben is lenne olyankor, hogyha mondjuk egy tigris elől kell menekülni. De amikor téged a modern stresszfaktorok érnek, méghozzá olyan szinten, hogy állandóan bekapcsolódik ez a stressz fenyegetés rendszered, és állandóan termelődnek ezek a bizonyos stresszhormonok, akkor mi fog történni? Az, hogy a vércukorszinted állandóan magas lesz. Tehát ez bizony képes magasan tartani a vércukorszintet. Ilyenkor képzeld el úgy, mintha egy robotpilóta üzemmód kapcsolna be nálad. A vegetatív idegrendszer, vagyis az, amit nem akarattal irányítasz, ez szimpatikus fázisba kapcsol be, ez jelenti a robotpilóta üzemmódot. A vegetatív idegrendszernek két fázisa van, a szimpatikus és a paraszimpatikus fázis. A paraszimpatikus fázist úgy képzeld el, hogy ez a nyugalmi fázisod, a szimpatikus fázis pedig, amikor robotpilóta üzemmódban vagy. És ez időszakosan kell, hogy legyél ilyenben is, tehát időszakosan ez rendben van, de ha ez állandósul, illetve túlnyomó többségben van a szimpatikus tónus, a paraszimpatikus tónussal szemben, és ez nem csak egy-egy napodat jellemzi, hanem a napjaidnak a nagy részét, és jellemzően egy hónapban több napot jellemez ez, mint kevesebbet. Mondhatom azt is, hogy mondjuk, ha hétköznap jellemzően ilyenbe vagy, akkor egyébként hét végén se fogsz tudni maradéktalanul paraszimpatizálni, ebben egészen biztos vagyok, de abba pedig még inkább biztos vagyok, és biztosan állíthatom neked, hogy nem lesz egyensúlyban ez a két oldal, ez a két fázis. És amikor ez megtörténik, akkor nem fog működni a stressz oldás, amiről az előadás elején beszéltem, bármennyire is szeretnél bekapkodni egy-egy tablettát, valahol mindig lyukas lesz az a zsák, tehát ki fog ütközni ez a fajta például türelmetlenség, idegeskedés. Lehet, hogy bekapsz rá egy gyógyszert, és jó lesz 1-2 óráig, de aztán majd megint előtör. Hosszú távon egészen biztos, hogy nem ez a megoldás arra, hogyha állandó robotpilóta üzemmódba kapcsolsz. Tehát itt veled kell valamit csinálni, mégpedig folyamatosan kellene valamit csinálni ahhoz, hogy kiegyenlítsd a vegetatív idegrendszernek ezt a két fázisát, tehát a szimpatikus fázist és a paraszimpatikus fázist. Rövid ideig szabadna csak robotpilóta üzemmódban lenni, ez a baj a krónikus stresszel, mert ilyenkor ez folyamatosan egyfolytában történik. Ez olyan külső ingerekkel is el lehet érni egyébként, mármint a szimpatikus fázist, amik nagyon jellemzőek a modern korban. Szinte már észre sem veszed ezeket. Mik ezek? Természetesnek veszed. A mobileszközök folyamatos használata. Szállj csak fel egy villamosra, szállj be a metróba, és azt fogod látni, hogy 10 emberből 8 egészen biztosan egy ilyen testtartásban a mobilját simogatja. Igaz? És ez a napnak elég nagy részében történik, este, sötétedés után is történik, mert az ágyban is nagyon sok ember még a mobileszközével van elfoglalva. De sajnos ilyenek a monitorok és a televízió, hiszen sok-sok, tehát az egyik baj velük az, hogy sok-sok zöld és kék fényt bocsátanak ki magukból, amíg, hogyha sokáig nézed őket, akkor ébren tartanak, és képesek ezt a bizonyos szimpatikus tónust aktiválni nálad. Főleg jellemző ez olyankor, amikor már lement a nap, neked is nyugovóra kellene térned, és még mindig ezeket a nappali fényeket, tehát a kék és zöld színű fényeket magukból árasztó eszközök előtt töltöd
az idődet. Hát ez emiatt sem jó. De más miatt is képzeld, hogy aktiválja a szimpatikus tónust. Például a mobiltelefonoknak ugye egy picit, mondjuk tenyérnyi, még a nagyobb mobiltelefonoknak is, mondjuk egy nagyobb tenyérnyi, de akkor is viszonylag pici a kijelzőjük, és hogyha a fókuszod, ez azt jelenti, hogy közelre nézel és egy kisebb területre koncentrálódik állandóan, akkor bizony ez is kiváltja a szimpatikus tónust. Ezzel a legtöbb ember nincs tisztában, úgyhogy a mai előadással már te ennyivel sokkal beljebb vagy, hogy ezt az információt meghallhattad, ezzel tisztánlátást kapsz tőlem, és igazából, hogyha ezen elkezdesz változtatni, akkor már sokat tudsz javítani ezen a balanszon a szimpatikus és paraszimpatikus idegrendszeri tónus vagy fázisnak a balanszán. Oké, milyen külső ingerek vannak még, amik így nagyon-nagyon rosszak? Igazából sötétedés után az összes erős fény nagyon rossz, napközben se jó, ha téged állandóan folyamatosan érnek a nagyon erős fények, aztán a hangok, ez a városi életre nagyon-nagyon jellemző, hogy mindig zúg-búg valami, vagy ha olyan helyen laksz, hogy mindig zúg-búg valami, akkor ez szintén negatívan befolyásol, de maga a tömeg, hogyha gyakran olyan helyre kell menned, ahol tömeg van, aztán késői lefekvés, tehát hogyha naplemente után már nem kezded elcsendesíteni magad, visszavenni a hangokból, a fényekből, az ingerekből, és megnyugtatni az idegrendszert, akkor bizony ez is negatívan fog téged befolyásolni, és szerepet játszik abban, hogy a napjaidnak, meg az estéidnek is nagy részét a szimpatikus tónusban töltsd el. Ilyen ám az is, hogyha keveset alszol, vagy rossz minőségű az alvásod, most ebben nem megyek bele, hogy mi minden miatt lehet rossz minőségű, mert ez is sok tényezőtől függ, de ha túlhajtott a munkatempód, ha több műszakban dolgozol, ha váltott műszakban dolgozol, ha nincsen napi ritmusod, ha hulladékételekkel táplálkozol, az ugye belülről fog adni neked negatív ingereket. Aztán, hogyha váltogatod a mozgásszegény életmódot, kemény edzésekkel, vagy ha egyáltalán nem edzel, és mozgásszegény az életmódod, ez szintén ilyen, hogyha sokat ülsz, ez is közrejátszik. Aztán minden emberi és tárgyi környezet, amiben a napjaidat éled, minden, ami rád lelkileg akár rossz hatással van, illetve a túl sok aggódás, a túl sok gondolkodás, rágódás, ez is stressz. Tudom, hogy nagyon sok mindent felsoroltam. Pont az volt vele a célom, hogy megértsed, hogy ezek, amikor összeadódnak, akkor nagyon-nagyon könnyen téged beletolhatnak egy jellemzően szimpatikus tónusba, és bizony nagyon könnyen kialakulhat nálad is a krónikus stressz állapota. Tehát úgy válik igazából a stressz krónikussá, és ekkor problémás a dolog, hogyha túlnyomó részt az életedet szimpatikus tónusban éled. Higgyétek el, hogy nagyon sokan ezt észre sem veszik, csak már a problémát érzékelik, amikor mondjuk kapnak egy idegösszeomlást. Persze ez egy durva példa volt, de valahol ennek ez lehet a vége egy idő után. A modern városi emberek hatványozottan ki vannak ennek téve, de a felsorolásból láthattad, hogy nem csak ők, hanem mindenki más, aki nem tudja azt, hogy mi válthat ki krónikus stressz állapotot, például esti tévézés. Ugye hányan néznek este az ágyban televíziót? Tehát ez nagyon-nagyon sok ember életmódjára jellemző, pedig ha tudnák, hogy mennyire rombolja ez az alvás minőségüket, akkor talán nem tennék, hiszen a következő napot is befolyásolni fogja, és az idegrendszernek a tónusát is befolyásolni fogja az, hogyha valaki hajnal
2-ig mondjuk minden este éjszaka televíziót néz. De hogyha csak 11-ig, az is jó, de nagyon rossz sötétedés után már ilyenekkel bombázni magadat. Mi a megoldás? A megoldás természetesen ott van, hogy valahogy el kellene azt érni, hogy ne domináljon állandóan ez a bizonyos stresszfenyegetés rendszer, tehát ne legyél a nap túlnyomó részében szimpatikus fázisban. Nyilván nem tudsz kiadni egy ilyen parancsot, hogy ne legyek már szimpatikus fázisban, mert ez ugyanaz, amikor azt mondják neked, hogy nyugi már, ne stresszelj, ugye ez se hatékony, mivel a vegetatív idegrendszer az nem akarattól függően működik, pontosan ez a lényeg. Tehát mivel tudod ezt befolyásolni? Úgy, hogyha amit el tudsz dönteni, és amikor el tudod dönteni, akkor bizony hozol olyan döntéseket, ami abban segít, hogy gyakrabban és több időt töltsél el a paraszimpatikus fázisodban. Ezt most könnyen beláthatod, hogy ehhez nem elég csak az étrenddel foglalkozni. Szoktam mondani, hogy a cukoranyagcsere zavarnak a nagyjából 70%-ában ott van az étrend, mint probléma, tehát valóban az étrend itt nagyon nagy súllyal van benne, de az étrend mellett cukoranyagcsere problémából való kijövetelnek nagyon fontos eleme a stresszmenedzsment is, van más is ugye az étrenden kívül, és az a szép, hogy ezek bizony összefüggnek, ugyanis egy rossz étrenddel, amit nap mint nap fogyasztasz, ezzel is tudsz magadnak adni nagyon is negatív ingereket, és ezt nevezhetjük, mint ahogy már neveztem is, belső stressznek, belső stresszfaktoroknak, méghozzá ilyen negatív stressznek, ami téged nem kifele visz a problémából, hanem befele. Természetes, hogy ilyenek a keményítőben gazdag ételek, ilyen az összes gabona, a lisztek, a tészták, tehát minden, ami ezekből készül, illetve a cukros ételek, a feldolgozott ételek, mindenféle vegyszer, ami bejut a szervezetedbe, ezek mind-mind belső stresszt okoznak, és így függ össze mondjuk a táplálkozás, és ez az egész stresszmenedzsment téma. Tehát a stresszmenedzsmentnek muszáj, hogy része legyen a jó irányú, egészséges és inzulinrezisztenciából való kijövetelt segítő táplálkozás, muszáj, hogy része legyen a stresszmenedzsmentnek, de nem az egyetlen dolog, ami ezt így alkotja, és amivel foglalkozni kellene. Tehát, hogyha sok inger ér téged, amit nem tudod, hogy hogyan bánjál vele, nem tudod, hogyan kerüld el, vagy nem tudsz vele mit kezdeni, nem tanultad meg még a stressztűrő képességedet fejleszteni, akkor egész biztos, hogy el fog tolni téged ez, majd szimpatikus fázis felé. Oké, most nézzük meg azt, amiről eddig beszéltem, amit én stresszmenedzsmentnek hívok, hogy hogyan lehet vajon fejleszteni a stressztűrő képességet. Nem látok itt egyáltalán hozzászólást, úgyhogy azért is nem kérdezgetlek most a mai videóban benneteket, hanem csak az előadás törzsét beszélek. Lehet, hogy ez valamilyen hiba a rendszerben, de semmi baj, mi nem rettenünk meg a hibáktól, és én akkor is el fogom nektek mondani ezeket a rendkívül fontos gondolatokat, amikkel ma készültem az előadásra, mert azt remélem, hogy ezt amikor majd visszahallgatjátok, és nagyon remélem, hogy megjelenik majd a zárt Facebook csoportban, tehát akkoraiban nem lesz, hogy meg se jelenik, szóval ha megjelenik, és majd megnézed, meghallgatod, akkor azt remélem, hogy ez neked sokat fog segíteni, és tudsz egy lépést előrelépni a problémád megoldása felé. Egyébként a Facebook állandóan fejleszt, tehát előfordulhat az, hogy csak én nem látom a hozzászólásokat, de az is előfordulhat, hogy tényleg most itt nem szólt senki hozzá a mai témához. Biztos vagyok benne, hogy majd sokan megnézitek utólag, mint ahogy ez lenni szokott. Szerencsére aktívak vagytok, aktív ennek a csoportnak a legtöbb tagja, úgyhogy ezt az aktivitást, ez bíztatlak benneteket, hogy folytassátok is, akkor is, hogyha én most nem látom ebben az előadásban, hogy hozzászóltok.
Oké, szóval a stressztűrő képesség fejlesztését hogyan lehet véghez vinni, vagy mit jelent ez? Én nagyon szeretem használni stressz pohár analógiát. Ezt már hallhattátok tőlem korábbi előadásban is. Mit jelent ez? Képzeld el, hogy van egy adott méretű poharad, amit lehet tölteni folyadékkal. A folyadék a stressz, a pohár meg a stressztűrő képességed. Így van az analógia. Nem mindegy, hogy ez a pohár, ez mekkora, hogy ez egy ilyen 2 centes vagy fél decis pohárka, vagy pedig egy nagy fél literes méretű, vagy akár egy literes méretű kancsó, igaz? Tehát nem mindegy, hogy honnan indulunk ki, hogy mennyi a stressztűrő képességed, hogy mekkora a te stressztűrő képességed, mekkora a poharad. És az a cél, hogy most akár mekkora is a te poharad, hogy ennek a méretét növeld. Tehát minden olyan gyakorlat, minden olyan technika, minden olyan módszer, ami a te stressz poharadnak a méretét növeli meg, és mérhetően, majd erre is még kitérek, az mind-mind jó, tehát azzal jó, hogyha foglalkozol, mert az változtatni fog valóban a helyzeteden, és nem csak ideiglenesen, mint mondjuk egy gyógyszer, egy feszültségoldó tabletta, vagy mint hogyha lehúzol pár pohár alkoholos italt. Tehát azon kell változtatni, hogy mekkora a poharad mérete, mert így nem leszel olyan kitettségben attól, hogy vajon mennyi folyadék ömlik bele. Mert ezeknek egy részére hatással tudsz lenni, például, hogy milyen tápanyagokat viszel be a szervezetedbe, jellemzően mivel táplálkozol, ez egy olyan terület, ahol hatással tudsz lenni bizony arra, hogy mennyi folyadék ömlik bele ebbe a pohárba, de mindig lesz az életnek olyan területe, amire nem tudsz hatással lenni, amik csak történnek így körülötted, és amiket úgymond el kell viselni, vagy alkalmazkodni kell hozzájuk. És minél jobban tudsz te alkalmazkodni, annál jobb lesz neked igazából. És ez vonatkozik a vércukorszintre is, ugye ahogy mondtam, hogy folyamatosan magasan tudja tartani a vércukorszintet az, hogyha te neked túl dolgozik a szimpatikus fázisod, vagy túl gyakran vagy ebben a fázisban. Úgyhogy mivel tudod csökkenteni ezt, természetesen a táplálkozás mellett, azzal tudod csökkenteni, hogyha jó minőségű tápanyagokat adsz magadnak, tehát hogyha ezen a területen is megtanulod azt, hogy a poharadnak a méretét, azt hogyan tudod növelni, vagyis itt is szerzel egyfajta rugalmasságot, jó? De mindig lesz olyan terület, amire nem lesz ráhatásod, vagy nem lesz akkora ráhatásod, mint mondjuk a táplálkozásodra, és ezért fontos az, hogy foglalkozz ezzel, mert a vércukorszintet az bizony magasan tudja tartani. És lehetnek olyan időszakok is, amik nehezebbek, és akkor olyankor magasan marad a vércukorszinted, és belekerülhetsz egy olyan ördögi körbe, hogy mikor elmúlnak vagy ez a nehezebb időszak, ez a sok inger, akkor is te még benne maradsz sajnos abban a magas vércukorszint és folyamatos feszültség ördögi körében. Tehát a stresszpohár méretének a növelése, ez az, amit tenni kell, és most nézzük meg, hogy mi mindent lehet tenni, tehát hogy hogyan kell ezzel jól foglalkozni. Természetesen, hogy nem tudom nektek egy ilyen 1 órás Facebook előadásban megtanítani ezeket a technikákat, de arról tudok beszélni, hogy mégis hogyan kell elképzelni, vagy mire kell gondolni, amikor erről beszélek, hogy a stresszpohár méretét növeld meg. Ez egyrészt egy folyamatos foglalkozást igényel, ez nagyon-nagyon fontos. Időben nem feltétlenül sok idő ez, de folyamatosan kell rá figyelmet szentelni, és hogyha már a birtokodban van néhány gyakorlat, akkor azokat napi szinten bizony folyamatosan
csinálni, végezni kell, gyakorolni kell, így mondom, inkább gyakorolni kell, azért, mert csak úgy működik. Tehát ezek a technikák nem úgy működnek, hogy egyszer pár percig csináltad, és akkor minden jó lesz, nem olyan, mint egy feszültségoldó tabletta, ami hirtelen egy ilyen nyugodtabb állapotot okoz. Ezt ugye megbeszéltük, hogy hosszú távon az sem megoldás. Tehát nem így működik, hanem úgy működik, hogy neked napi szinten kell foglalkozni egy kis időt vele, kell gyakorolni, és akkor egy idő után fogod a hatását érezni, és mérni is. Itt szintén a mérés, amire felhívom a figyelmet, hogy ez nagyon fontos. Na, az egyik ilyen, bármi hihetetlen, az a figyelemnek az irányítása. Nem véletlen az, hogy a keleti technikáknál ez egy rendkívül fontos elem, nagyon fontos szerepet kap, mind a keleti harcművészetekben, mind más keleti technikákban, például a jóga gyakorlásban is. A figyelemnek az irányítása. Miért fontos ez? Azért, mert az elménk az olyan, mint a kismajom, egyik ágról a másik ágra ugrál folyamatosan, akkor, hogyha te ezt hagyod, és ez nagyon fárasztó tud lenni, és ez is bizony stresszelni tud téged. Tehát, ha ebből ki tudsz törni, és meg tudod állítani a gondolat folyamodat, akkor ezzel egy pici levegőhöz jutsz, és csökkenteni tudod azokat az ingereket, gondolj bele, amik téged, amiből sok van, ugye, és amik érnek téged. Illetve azonnal tud segíteni ez a technika, tehát a figyelemnek az irányítása, figyelem egy ponton való tartása. Erre többféle technika van egyébként, de ez a lényeg bennük, hogy a figyelmet egy ponton tartják. Ez azonnal tud téged abban segíteni, hogy az idegrendszeredet a paraszimpatikus fázisba tolja el. Tehát itt ez már rögtön segít, de ahogy mondtam, gyakorolni kell, mert nem olyan könnyű, ha még valaki soha nem gyakorolt ilyesmit, például légzésfigyelést, vagy gyertyaláng nézést, ez is a figyelemnek egy pontra való irányítása, akkor nem biztos, hogy ezt így egyből könnyen meg tudja csinálni, sőt, lehet, hogy először az ellenkező hatást fogod vele elérni, és felidegesíted magad. Van, aki megpróbált már ilyen technikákat, mint amikről most én beszélek, például ezt is, és egyszer próbálta, vagy kétszer próbálta, néhányszor próbálta, nem jó vezetővel próbálta, nem tanították meg neki rendesen, nem mondták el, hogy mik lehetnek, és nem sikerült, nem érezte magát tőle jobban, sőt, akár rosszabbul, és levonta azt a következtetést, hogy akkor ez szar, vagy nem működik. Nem erről van szó, ha nem jól csinálod, persze, hogy nem működik, ezeket meg kell tanulni jól csinálni, és gyakorolni kell ahhoz, hogy hosszú távon érezd a hatékonyságát, és akár mérhető is legyen. Másik ilyen, most csak ilyen felsorolásszerűen a gondolkodásmódnak, a mindsetnek a fejlesztése. Ez is nagyon fontos. Első körben érdemes azt megnézni, hogy mi az, amin tudsz változtatni. Mert ha ezt körülnézel, és átvizsgálod az életedben ezeket a dolgokat, akkor rá fogsz jönni arra, hogy több mindenen is tudsz te változtatni, mint ahogy azt gondoltad. Nagyon sok mindenen lehet változtatni, ez az igazság. Egy rossz munkahelyen lehet változtatni, ki lehet lépni egy rossz kapcsolatból, akár párkapcsolat, akár baráti kapcsolat, akár haveri körből is ki lehet lépni. Tehát nagyon-nagyon sok változtatási lehetőség van. A környezetet is meg lehet változtatni. Most gondolj bele, szűk környezetet, akár egy íróasztal, ami előtt ülsz. Ott is, azt is meg tudod változtatni, hogy az olyan hely legyen, ahova te szeretsz leülni, tehát hogy ott olyan tárgyak legyenek kitéve. Ez egy nagyon egyszerű módja a mindset fejlesztésének. Természetesen ennek több módja van, és nyilván, hogy én nem csak erre gondolok, hogy most a
környezetedet változtasd meg, de ez az első lépés, hogy nézd meg, hogy mi az, ami neked rossz, számodra negatív, inger, és te, ha akarnál, akkor tudnál rajta változtatni. És az apró dolgokkal kezdjed, már ez is sokat fog segíteni abban, hogy jobban érezd magad, illetve hogy ne kerülj annyiszor a bizonyos szimpatikus tónusba. Hidd el, hogy ezek a pici lépések, ezek összeadódnak. Tehát megteszel több picike előrelépést, és tényleg jobban fogod magad érezni tőle. Nagyon fontos terület a légzés, amiről szintén külön előadást is tudnék tartani nektek. Az úgynevezett túllégzés, ez egy olyan probléma, ami rengeteg embert érint, tehát, hogy túl sok oxigént lélegeznek be, és jellemzően ez a szájlégzés miatt szokott megtörténni. Természetesen itt most leegyszerűsítem a dolgokat, és mondhatnék több mindent, ami túllégzést okoz, de a szájlégzés az egy ilyen tipikus probléma. Nagyon sok embernél megfigyelhető, hogy nem csak az orrukon veszik a levegőt, hanem a szájukon is, méghozzá a napnak a nagy részében nyitva van a szájuk, arról nem is beszélve, hogy éjszaka mi történik, nyitva van-e, vagy csukva a száj. Tehát az első lépés itt a túllégzés megakadályozásában, amúgy ez azért fontos, azért hozzáteszem, mert azonnal a szimpatikus fázisba lök téged. A szájlégzés, a túllégzés azonnal a szimpatikus fázisba lök. Szóval, ha ezen változtatni szeretnél, akkor első körben kezdj el az orrodon keresztül lélegezni, kezdj el erre odafigyelni, hogy amikor egyedül vagy, nem beszélsz éppen, dolgozol valamin, vagy mész A-ból B-be, akkor ne nyisd ki a szádat, hanem csukd be, és csak is az orrodon keresztül vegyél levegőt. Természetesen a légzéssel való munka az nem csak ennyi. A légzéssel nagyon-nagyon sokat lehet és kell is dolgozni, azért remek a légzés, mert az mindig kéznél van. Tudok én nektek javasolni olyan orvostechnikai eszközt is, amit meg lehet vásárolni, de az egy jóval nagyobb anyagi befektetés, például, hogyha azzal szeretnéd oldani a krónikus stresszt, illetve szeretnél gyakrabban lenni paraszimpatikus fázisba. A légzés az viszont adott, és egy nagyon egyszerű eszköz, csak bele kell fektetni az idődet, meg az energiádat, hogy megtanulj vele jól dolgozni. Hogyha te már végeztél bármilyen légzőgyakorlatot, és az volt a tapasztalatod, hogy neked ez rossz, akkor több kérdésem is van. Az egyik, hogy pontosan milyen gyakorlatot végeztél, a másik, hogy hol tanultad ezt, ki tanította. Ugye ez is nagyon fontos, hogy most a YouTube Akadémián megnéztél egy ilyen videót, és az alapján egyedül csináltad, vagy elmentél egy légzésterapeutához, egy olyan helyre, ahol bizony komolyan gyakorolnak veled, és segítenek, és megmutatják, és megtanítják, és együtt gyakoroljátok ezeket a légzés technikákat, illetve meg is beszélitek, hogy melyiknek milyen hatása lehet. De nagyon nagy különbségek vannak e között. A jó technikáknak mindig van céljuk. Oké? Tehát olyan légzéssel való munka, aminek nincsen célja, olyan nincs, illetve nem kellene, hogy legyen. És hogyha te nem tudod azt, hogy mi annak a légző gyakorlatnak a célja, akkor ne is csináld. Szóval először tanuld meg, értsd meg, hogy ez miért jó, hogyha te azt csinálod, legyen róla tapasztalatod, tanuld meg ugye jól csinálni, és gyakorold, és ugye utána jön ez a fázis, hogy utána rutint csinálj belőle rutint, na és akkor van az, hogy napi néhány perces gyakorlással nagyon komolyan, drasztikusan tudod változtatni az idegrendszerednek, a vegetatív idegrendszerednek a tónusát. Ezt hidd el nekem, a leghatékonyabb eszköz az a légzés. Oké, milyen technikák vannak még? Ezeket szintén meg kell tanulni. Ott van a meditáció, a relaxáció, nagyon-nagyon jó technikák, viszont ezt sokan mondják, hogy milyen klassz,
de nem csinálják, tehát itt is azon van a hangsúly, hogy egyrészt, ha csinálod, jól csinálod-e, megtanultad-e valakitől, nem 2 perc ezeket megtanulni, azt azért elárulom neked, de ha belefekteted az idődet, az energiádat, akkor utána az busásan meg fog térülni, mert nagyon jó technikákról van szó. De fontos, hogy csináld, tehát hogyha meg is tanultad, de nem csinálod, ugye akkor is mit ér az a hol tudás lesz belőle, valóban, hogyha te nem használod azt a technikát. És nem utolsó sorban még így kiemelném az alvás minőségnek a javítását. Ez talán Magyarországon még most kezd ez a téma így bejönni, Európa szerte azonban már sokat beszélnek róla, hogy mennyire fontos ez, hiszen meghatározza alapvetően a regenerációdat, vagyis hogy az ingerekből te egyik napról a másikra mennyire tudsz regenerálódni, megújulni, hogy minden napod úgy indul, hogy fáradtan kelsz, vagy pedig úgy érzed reggel, amikor kikelsz az ágyból, hogy be tudnád harapni az egész világot, most nem szó szerint, hanem képletesen értve, természetesen. És hogyha jól regenerálódsz, akkor alacsonyabb lesz egyébként a reggeli induló, vagyis égyomri vércukorszinted is. Velem való együttműködésekben többek között ezért nézzük az égyomri vércukor szinteket, mert nagyon jó mutatója annak, hogy te az éjszaka folyamán hogyan regenerálódtál, de ezt is folyamatába kell nézni, tehát a mérés az, most visszatérek ehhez a ponthoz, rendkívül fontos, mert hogyha valamit nem tudsz mérni, akkor azt se fogod tudni, hogy honnan jutottál el, hova. Nagyon fontos szembesülni ezekkel a dolgokkal, hogy volt-e értelme annak, amit csináltál, jól csináltad-e azt, amit csináltál. Különben nem fogod tudni, és csak úgy érzésre az nem elegendő. Nyilván, hogyha te jobban vagy, érzed, hogy jobban vagy, de amikor krónikus betegségről van szó, vagy ugye cukoranyagcsere zavarról van szó, amiből nagyon súlyos szövődmények lehetnek, akkor már nincs mese, kell, hogy legyenek támpontok, kell, hogy legyen eszközöd a mérésre is. Bizonyos adatokból igenis lehet azt tudni, hogy te jellemzően a napjaidat szimpatikus vagy paraszimpatikus fázisban éled le, illetve hogyan regenerálódtál az éjszaka folyamán. Az ébredési pulzus például, a HRV, az oxigénhasznosítási képességnek a mérése, vagy az alvás fázisoknak a hossza, ezeket is lehet mérni. Nyilván ezeknek egy részéhez eszköz kell, de van olyan, amihez szintén nem kell beruházni eszközre, és nagyon jól meg lehet ezeket mérni. Fontos az, hogy viszont legyen valaki, aki ezt neked kiértékeli, mert rengeteg embernek van például okos órája, de nem tud mit kezdeni az adatokkal. Ezt már sok mindent tudunk mérni. Itt azért az is fontos, hogy oké, vannak adataid, akkor azzal tudsz-e dolgozni, tudod-e, hogy mit kell ahhoz csinálni, hogy mit tudom én, a mélyalvási fázisaid azok hosszabbak legyenek, mert azt érzékeled, hogy ezek rövidek. Szeretnél javítani az alvásminőségeden, mit kell csinálni. Rá kell szánni ehhez az idődet, hogy ezeket megtanuld. És tényleg, ha rászánod, akkor sokkal jobban, egy jobb életminőségben élhetsz. Megtanulhatod ezeket a dolgokat, amikről ma beszéltem neked, mint stressz menedzsment, és ez az én programomnak egy nagyon fontos eleme. Megtanulhatod ezeket nyilván több különböző szakitól, többféle embertől. Persze, hogyha találsz ilyeneket, és meg is bízol bennük, és leteszed a voksodat, és elmész több ilyen tanfolyamra, és ezeket elkezded gyakorolni otthon. Azt már nem nagyon fogja tudni senki validálni, hogy te otthon, amikor gyakorolsz, akkor mi történik veled, mert nem fogja senki nézegetni az adataidat. Ha tőlem tanulod meg a stresszmenedzsmentet, akkor egy kalap alatt igazából az étrendeddel is tudsz foglalkozni, és minden olyan tényezővel, ami
ebbe a témakörbe beletartozik, mint stresszmenedzsment, és ugye láttátok, hogy ebbe is több minden tartozik bele, ez nem egy dologról szól, és megtanulhatod a velem való együttműködések során az egyéb életmód tényezőkkel való munkát is, amik befolyásolják a cukoranyagcserét. Hát az a lényeg, hogy én tudom, hogy mi minden befolyásolja a te jó működésedet, mi befolyásolja azt, hogy te a cukoranyagcsere problémából ki tudjál gyógyulni, mi segít, illetve mi hátráltat. És ezekkel a dolgokkal velem együtt egy kézben tartva mindent tudsz foglalkozni. Oké. Ezzel fogom zárni a mai előadást. Remélem, hogy ki tudtad belőle venni azt, ami számodra hasznos. Remélem, hogy tudsz előrelépni ennek mentén. Figyeld meg azt, hogy nálad most minden kerek éppen, vagy nem annyira, és hogyha nem, akkor vizsgáld meg azt is, hogy vajon mi az, ami téged jelenleg ér, és ami benne tart a problémádban, akár az, hogy még az étrendeddel nem kezdtél semmit, vagy nem tudod, hogy hogyan kell vele jól foglalkozni, mert össze vagy zavarodva, akár az, hogy a stresszmenedzsmenttel nem kezdtél semmit, és lehet, hogy az étrendeddel már változtattál, és az jól is működik, ha méred és látod, hogy hogyan reagálsz egy-egy ételre, ételkombinációra, akkor abból tudhatod, hogy jól étkezel, vagy nem jól étkezel, de hogyha azokat az irányokat betartod, amiket én javasolok, és mérsz is, és látod, hogy jók az értékeid, vagy velem már együtt dolgoztál, akár most együtt dolgozol, és látod, hogy jók az értékeid, de mégis van még valami, ami hiányzik, akkor azt javaslom, hogy írjál rám nyugodtan, beszélgessünk, mert néhány keresztkérdéssel könnyedén rá fogok tudni mutatni arra, hogy hol van a kutya elásva, vagy hol van a te akadályod az étrenden kívül. Igaz, hogy érinte téged a krónikus stressz, vagy sem. Hogyha biztos vagy abban, hogy téged ez akadályoz, akkor pedig kérjél tőlem egy időpontot konzultációra. Ez egy nagyon jó lehetőség, hogy együtt megnézzük, mi lenne számodra a legideálisabb és a leggyorsabb, a leghatékonyabb arra, hogy te kigyógyulj az inzulinrezisztenciából, vagy az egyéb cukoranyagcsere problémádból. Jó, szép estét kívánok mindenkinek, ezzel zárom mai előadást. Bármi kérdésetek van, utólag is fel tudjátok nekem tenni, akár itt a videó alatt, akár pedig, ha rám írtok Messengeren. Szép estét és jó egészséget, sziasztok!